Sziasztok! Debreceni Dóra vagyok, üdvözöllek ismét benneteket a csatornámon. Ma megmutatom az 5 kedvenc feszesítő popsi gyakorlatomat. Ha kíváncsiak vagytok, hogyan lesz szép kerekfeszes a popsitok, akkor tartsatok velem! Ma egyébként itt fogok edzeni a Victory Fitnessben. Gyönyörű terem, az összes oldala üvegből és panoráma ablakból áll. Nyáron kint is lehet edzeni, és egyébként több száz négyzetméteren terül el az egész. Rengeteg gép van funkcionális terem, szuper jó és csúcsminőségű dolgokkal van telerakva. Gyertek, tartsatok vele, megmutatom a mai popsi gyakorlatokat. Ugye minden nőnek nagyon fontos az, hogy szép, kerek, feszes popsia legyen, ugyanúgy nekem is. Ha kezdő vagy, akkor nagyon fontos, hogy saját testsúllyal kezdjél, és ahogy erősödsz, egyre ügyesebb vagy, egyre erősebb vagy, válasszál magadnak megfelelő súlyt, amivel könnyen, de a végére elfáradva nehezen tudod teljesíteni ezeket a gyakorlatokat. Nem baj, hogyha egy kicsit fáj, égető érzést érzel a popsitban, mert akkor dolgoznak az izmaid. Ezeket a gyakorlatokat egyébként megcsinálhatjátok otthon is, és edzőteremben is. Itt most lesz egy vagy két olyan gyakorlat, amit edzőteremben csinálok, és ahhoz kell külön egy súly, de otthon, hogyha kerestek magatoknak súlyt, azzal is tudjátok helyettesíteni ezeket a gyakorlatokat. Nagyon fontos, hogy nehogy azt hidd, hogy csak egyszer kell ezt megcsinálni, és egyből jön a feszes popsi. Ez sok idő, kemény, befektetett munkával térül meg az, hogy ilyen szép, kerek és feszes legyen a popsi. Hátra kitörés keresztlépéssel. A kitörés az egyik leghatékonyabb fenék és combformáló gyakorlat. Terhelést kap a combod, a csípőd és a farizmod. Lehet kitörésben előre, hátra és oldalra is lépni. Én most nektek a keresztbelépést mutatom, tehát oldalra lépést. Ebben a gyakorlatban enyhén oldalra lépünk, akkor csinálod helyesen, ha a két térded egy síkban van egymással. Ha kezdő vagy, akkor a saját testsúlyoddal végezd, ha pedig tapasztaltabb vagy, akkor mindenképpen ragad súlyt, hiszen a súlyoktól fog nőni az izom a fenekeden. 3-szor, 4-szer, 15 lépést természetesen váltott lábanként, tehát 15 lépés az egyikkel, 15 lépés a másikkal. Kitörés előre. Itt is a popsit és a combod az, ami a terhelést kapja. Rugozni tilos, erre figyelj! A combodra és a térdedre nagyon figyelj, hogy 90 fokot zárjon be, ne előzze meg a felső combod a térdedet, ezzel tudod óvni a térdizületeket. Csípőszéles terpeszből indulj. A lépések hosszával is tudod könnyíteni vagy nehezíteni a feladatsort. A farizom és a combhajlító erősítésére nekem a hosszú lépések a kedvenceim. Ha ügyes vagy, akkor végezd súllyal, és nagyon fontos, hogy ne kapkodj. Szépen, lassan, nyugodtan lépjél ki, süllyedj le, és szépen lassan menjél vissza. 3-szor, 4-szer ismételd, 15 lépés jobb lábbal, és 15 lépés bal lábbal. Kezedet teheted nyugodtan csípőre, vagy magad elé, összezárva, ahogy én is teszem. Guggolás rúddal. Igazi kínzás, de komolyan. De hát nem adják ingyen a feszes hátsót. Teheted a válladra a súlyt, és csinálhatod így is, ahogy én. Teli talppal állj a földön, vállszélesnél picit nagyobb terpeszben, a lábujjaid, azaz a lábfejeid kifelé álljanak, és a térdeid se essenek be. A térdeiddel előre tolod, tehát a térdeidet előre tolod a guggoláskor, és a fenekeddel beülsz a két térdet közé. A hátad egyenes, feszes az egész tested, a hasizmodat is megfeszíted. Felálláskor legyen aktív a farizmod, és robbanékonyan állj fel, és feszítsd be a legvégén a farizmaidat, majd lassan vissza le. Kitartás, tudom, hogy fáj, nekem is fáj, csináld, ne add fel, nagyon szép feszes lesz ettől a popsid. Egy lábas felhúzás, avagy mérlegállás súllyal. Főleg a hátsó combra, azaz a combhajlítókat célozza meg ez a gyakorlat, de a farizmok formálására is kiváló. Alapállásból indulunk, egyenesen állva a súlyt szépen lassan a földhöz közelíted, a hátadat tartsd egyenesen, feszítsd meg, a csípőd ne billenjen ki, és ellentétes karlábbal csináld. A hátsó lábadat emeld vízszintesig, úgy, ahogy én is itt a felvételen csinálom. Bekapcsolódik a törzs mobilizáció is, ezáltal nagyon jól tudod erősíteni a hátad, a derekad, és egyébként még a hasadat is, és ugye a súly által a karodnak is tök jó gyakorlatot adsz.
3x15, vagy hogyha szeretnéd növelni az intenzitást, 4x15-öt feje egyik lábbal, másik lábbal, és ha még ez sem elég, akkor növeld a súlyt. Én általában 5 kg-os kettlebell-el szoktam csinálni, de nyugodtan csinálhatod akár 8, 9 és 10 kilóssal is. Szépen, lassan, óvatosan, lefelé inkább lassan menjél, fölfelé pedig intenzíven, robbanékonyan. Hanyatfekvésben csípőemelés keresztbetett lábakkal. Ez egy nagyon ravasz kis gyakorlat. Könnyűnek és egyszerűnek tűnik, közben pedig alattomos izomlázad lesz tőle másnap. Feküdj hanyat kényelmesen, a kezeidet tedd le magad mellé kinyújtva, és húzd fel a térdeidet. Emeld meg a csípődet olyan magasra, hogy a combjaid és a törzsed egy vonalba kerüljenek. Feszítsd meg a farizmodat, és engedd vissza a csípődet. Ha ülőmunkát végzel, akkor nagyon hasznos gyakorlat lesz számodra. Ez a gyakorlat nem csak a popsidat feszesíti, de a tartásodon is nagyon-nagyon sokat javíthat. Ezzel a gyakorlattal mozgatod meg a legtöbb izomrostot a popsitban, garantált lesz az izomláz. És hogyha nem lenne elég ez a gyakorlat, akkor van egy 5 hetes online életmód programom, amit a www.debrecenidora.com oldalon találtok meg. Táplálkozási tanácsokkal, életmód tanácsokkal, nagyon fontos tippekkel, trükkökkel, receptekkel, napi 5 étkezéssel. Gyertek, töltsétek le, és csináljuk együtt az 5 hetes kihívást. Ennyi volt mára, remélem tetszett, tartsatok velem legközelebb is, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le, és nagyon fontos, hogy az Instagramon is megtaláltok, nagyon megköszönöm, hogyha ott is követtek. Lájkoljátok a videót, és bármilyen kérdésetek van, akkor nyugodtan kérdezzetek itt kommentben, a csatornára pedig fel tudtok iratkozni a kis piros feliratkozós gombon. Sziasztok, további szép napot!